Nagy-nagy-nagy szeretettel üdvözlöm ilyen társunkat Kentuckyból, aki bevezetőt fog nekünk tartani a programmal kapcsolatos tapasztalatáról, erejéről, mennyire. Ian, thank you very, very, very much for taking the time to join us and share your experience, strength, and hope about the program. So the floor is yours. Hi, my name is Ian F. I'm a compulsive overeater. I am incredibly grateful to be here. Sziasztok, ilyen át vagyok, kényszeres túlélő, és nagyon-nagyon hálás önök ügyükre. Man, I've been a compulsive overeater all my life, and all my life my world has been very small. Egész életemben kényszeres túlélő voltam, ami az egész eddigi életemben nagyon beszűkítette az utamat. And what I mean by small is that it has basically been composed of me and the things that I want. És ezt a beszűkítettséget, ezt úgy értem, hogy nem volt benne semmi másra az életem fókuszában, mint én, és mindez, amit én akarok. I was going to start with when I was a kid, preschool, I always felt like none of the other kids wanted to play with me, and there was no reason. No one had ever told me that. That was how I always felt. Már óvodában, meg az általános iskolában azt éreztem, hogy senki nem akar játszani velem, de senki nem szólt arról, hogy ennek mi is az oka, vagy szóval, hogy ebben nem avattak be, csak így kizártak. There was never a point as a child from preschool through high school where I didn't have people to tell me that they loved me and that they were proud of me. Az általános iskolától kezdve egészen a gimnáziumig nem volt soha olyan élményem, hogy bárki is azt mondta volna, hogy szeret engem, hogy büszke rám, hogy jól csinálom a dolgokat. But I always felt that way, even so. And when I was about 14, I decided that the reason that everybody hated me was because I was fat. Elnézést javítok, szóval, hogy senki nem mondta, hogy valami baj lenne velem, de hogy én egész gyerekkoromban azt éreztem, hogy valami nem stimmel, és aztán eljött egy pont, amikor úgy döntöttem, hogy ez bizonyára azért van, azért után mindenki megkövér vagyok. I was never a fat kid. I've never been overweight. Nonetheless, I started to count calories and to starve and to overexercise. Sose voltam kövér, sose voltam túl súlyos, mégis lett egy olyan beállítódásom, hogy elkezdtem számolni a kalóriákat, és kényszeresen mozogni, sportolni. I reached a point where I was 80 pounds. I don't know how to convert that. But I was deadly underweight. And I was only a teenager at the time. Eljött egy olyan pont, amikor kevesebb, mint 40 kilós voltam, tehát, hogy nagyon kóros, sovány voltam. Így tehát a tínédzserkorom. I was put into therapy, and my therapists could not figure out what was wrong with me, and it infuriated me because I knew that there was something and nobody could give me an answer. És akkor elküldtek terápiába kezdtem járni, de a terapeutám se tudta kitalálni, hogy mi nem stimmel velem, ami meg engem nagyon feldühített, mert szeretném volna tudni az okokat. Through middle school and high school, I fell into a cycle of binging and then purging with overexercise. I would run, and with the conversions, I would run 5 miles, and I would eat 300 calories a day. Szóval, hogy a középiskola idejére már kialakult egy olyan ilyen ördögi kör, ahol túlevésbe bonyolultam, és aztán pedig úgy purgáltam, úgy próbáltam megszabadulni ettől
plusz beviteltől, hogy kényszeresen sportoltam, nagyon sok kilométert futottam, és közben egész nap mindössze 300 kalóriát fogyasztottam el. I mentioned numbers like weight and how far I would run and calories because they're a really easy measure. But I think the real way my disease manifested was feeling unloved, alone, and hopeless, no matter what I did or how hard I tried to fit in. Ilyen, mindenféle adatokat említek, hogy hány kilométer, meg hány kalória, meg hány kiló, mert hogy ezek ilyen mérhető dolgok, de hogy azt hiszem, hogy a betegségem leginkább abban manifestálódott, hogy bármi is történt velem, úgy éreztem, hogy nem szeretnek, magányos vagyok, és elnagyatott. I reached a point in the pandemic after being in OA for a year and a half, trying to eat and work the steps, where I knew that there was a solution to the problem, and I was so I didn't believe that I could do it. I didn't believe that it was for me. De már másfél éve itt voltam a programban, az OA-ban, és akkor kitört a pandémia, és abban az időszakban eljutottam egy olyan pontra, ahol próbáltam enni, meg dolgozni a lépéseken, és azt már láttam, hogy van megoldás, de azt éreztem, hogy nekem ez nem sikerül. Obviously, people who are compulsive eaters have issues with food, but what made me really, really desperate was the lack of connection and the inability to feel any love or share any love at all. Nyilvánvalóan kényszeres túlevőként mindannyiunknak problémáim van az étellel. Hogy én azt éreztem, hogy az én legnagyobb fájdalmam vagy kínom az, hogy nem egyszerűen képtelen voltam érezni a szeretetet, vagy adni a szeretetet, és képtelen voltam a kapcsolódást átélni. At that time, I was working a program where I would call people and I would read literature and I would go to meetings and I would cry and nothing would happen. Akkoriban a programom az valahogy úgy nézett ki, hogy telefonáltam társaknak, jártam a gyűlésekre, olvastam az irodalmat, és sírtam, mert hogy elég semmi nem történt. And I ended up on a call with somebody and she told me that I could actually be free, that I did not have to make meeting quotas or call quotas, and that I could get to a place where I did not have an obsession with food and I felt like a part of life. És akkor az egyik ilyen telefonhívásban, vagy telefonbeszélgetésben egy társ azt mondta nekem, hogy megszabadulhatok, hogy szabaddá válhatok, hogy nem kell striguláznom, hogy hány gyűlésre megyek el, vagy hány társat hívok fel, hanem itt van az a megoldás, hogy igazán szabaddá teheti az életemet. And she asked me if I was willing to go to any lengths to have that freedom, and without even thinking about it, I said yes. That's when I started my recovery that I have today. És akkor megkérdezte, hogy hajlandó vagyok-e bármit megtenni a felépülésem érdekében, és hát gondolkodás nélkül azt mondtam, hogy igen. Ez volt az a pont, amikor kezdetét vette az a felépülés, amiben ma is élek. We got me a food plan, the basic stuff. I put the food down, and then I worked the steps like it was the most important thing in my life, because at that time it really was. Megtettük az első lépéseket, lett egy étkezési tervem, letettem a kaját, és olyan módon kezdtem el dolgozni a lépésekkel, mintha az életem függött volna tőle, mintha ez lett volna a legfontosabb dolog az életemben, tényleg ez is volt ekkor. And I could tell all the details of that story, but really the truth is I did the steps as they were written in the big book. And I did not do them perfectly, but I did do them with absolute honesty. Most ezt részletezhetném, hogy mi minden történt ott, de hát a lényeg az tényleg az, hogy
úgy tettem meg a lépéseket, ahogy a nagykönyvben le vannak írva. Nem tettem meg őket tökéletesen, de őszintén csináltam végig őket. I think my biggest disadvantage coming into program is that I think too much about everything all the time. Szerintem a legnagyobb hátrányom itt beírva a programba az, hogy egyszerűen mindent túladok. Mindenről mindig egyfolytában gondolkodom. Because I would call my sponsor uh, on a weekly basis with this problem or that. And she would always tell me one of two things. The first one is look in the big book. Sorry, switch that. First one is pray. The second one is look in the big book. De hetente mászkáltam a szponzoromhoz mindenféle kínzó kérdésekkel. Minden egyes alkalommal két választ kaptam tőle. Az egyik, imádkozzál, a másik, keresd ki, vagy nézd meg a nagykönyvbe. And what I learned was that that wasn't because, she didn't. What I learned is that a sponsor's role is to show us to a higher power that can help us, because human power, even a really, really wise sponsor, is not enough to save me from myself. Szóval azt tanultam meg, hogy a szponzornak az a legfontosabb dolga, hogy oda kísérjen el engem a felső berömhöz, mert hogy emberi erő, vagy emberi hatalom, még a legbölcsebb szponzor sem képes megmenteni engem magamtól. And it's like the proverb, you teach a man to fish and you feed him for life. That is what my sponsor gave me. And life right now is really hard, to be entirely honest, but I wouldn't trade it for the world. Van egy mondás arról, hogyha halászni tanítjuk meg az embert, nem halat adunk neki, akkor egy egész életre ellátjuk élelemmel, és ugyan pont ezt tanultam meg tőle, vagy a programban. És őszintén szólva nagyon nehéz az életem, vagy hát az élet nagyon nehéz, de hogy semmiért nem cserélném ezt el. Right now I'm in school, I'm working a job, I have a family, I have friends, and I think the most important thing is that I have the ability to admit my powerlessness every day. Szóval úgy néz ki az életem, hogy iskolába járok, tehát tanulok, dolgozom, van családom, vannak barátaim, de hogy minden egyes napomnak a legfontosabb történése az, hogy nap mint nap beismerem a tehetetlenségemet. I don't have to live a life where everything is riding on me to be the best son, to be the best student, to be the best stage manager, to be the best member of OA. Hát nem olyan életet kell már élnem, ahol minden teher az én vállamat nyomja abban a tekintetben, hogy legyek a világon a legjobb gyerek, a legjobb munkaerő, a legjobb tanítvány és a legkitűnőbb óátag is. To me, recovery isn't about achieving all of these things that I had always wanted to achieve. It's about coming to a place where I can appreciate the life that I have in front of me today. Számomra a felépülés az nem azt jelenti, hogy megpróbáljam elérni mindazt, amire mindig is vágytam, hanem hogy elfogadjam az életet olyannak, amilyen ma lehet a számomra. I mentioned that I had overused the tools when I started, and I do want to say that I think the tools are really valuable, and I use them every day. Említettem, hogy a programba jövés elején hát itt túlzottan túlhasználtam az eszközöket, de hadd tegyem hozzá, hogy az eszközök nagyon fontosak, és minden nap használom őket. My daily life looks like I wake up in the morning and I say, God, I'm a compulsive overeater and I need your help today.
A napjaim azok úgy néznek ki, hogy reggel miután fölébredek, akkor rögtön mondok egy imádkozás, és Istennek szólok, hogy Istenem, kényszeres túlevő vagyok, és nagy szükségem van a segítségedre. And then I go into the other room and I pray and meditate for about 45 minutes. És aztán körülbelül 45 percet töltök a reggelemből imával és meditációval. And then I get to do the hard part, which is to go be a part of life and practice the principles in all of my affairs. És aztán jön a neheze, amikor hát így megyek, és élem az életemet, és az életemben az életem minden területén igyekszem ezeket az elveket megvalósítani. And I always wish I could tell people who are just starting to work their programs that this program is going to solve all of your problems and make you have this wonderful dreamy life, but that's not true. De szoktam azon gondolkozni, hogy bárcsak mondhatnám azt az újonnan érkezőknek, amikor még így a programmal ismerkednek, hogy hát, hogy ez egy olyan dolog a program, ami minden álmodat valóra fogja váltani, és egy ilyen álomkönnyű életet fog neked adni, de hát ez nem így van. I still make mistakes every day. I get angry. Sometimes I lie to myself or to other people, and I'm frequently afraid of everything. Nap mint nap hibákat követek el még mindig, szinte minden nap dühös leszek valamitől. Megesik, hogy időnként hazudok magamnak vagy másoknak. But I think the grace that comes in program is not in saying these really wise shares in meetings or having 5, 10, 15 years of recovery. It's in being able to fall down over and over and over again and be able to get back up and know that you're going to be okay. És hát és félni is szoktam, de hogy szerintem a program kegyelme az nem abban áll, hogy eljövünk a gyűlésre, és itt végtelen bölcs megosztásokat teszünk, hanem hogy a mindennapjainkban képesek vagyunk elesni, vagy megbotlani, és aztán fölkelni, és tovább menni úgy, hogy a hitünk nem csorgó. So if you're new, whether that means you're not abstinent yet or you haven't been here very long, or you're just really struggling, I think the biggest lesson that I've ever learned and I'm still learning is that we, the fellowship, don't have the answers, and our job is to show you someone who does. It's God. Szóval, hogyha új vagy itt, és ez jelentheti azt, hogy nem végcsatlakoztál a programhoz, vagy azt, hogy nem vagy abstinens, vagy azt, hogy éppen nagyon nehéz időszakon mész keresztül, akkor azt szeretném neked mondani, hogy mi itt, ez a közösség, azért is vagyunk itt és együtt, hogy megmutassunk neked valakit, aki tudja a válaszokat, mert hogy ez nem mi vagyunk, hanem ő ott fenn, az Isten. And I learned that because people would call me who were 2 or 3 times my age all the time. And they would say, "You look really peaceful. I have this problem. What should I do?" And I would try to tell them, and I would feel completely ridiculous the entire time. És hát én ezt úgy tanultam meg, hogy gyakran megesett az, hogy nálam sokkal idősebb társak fölhívtak telefonon, és azt mondták, hogy ilyen, hát te olyan nyugodtnak, olyan békésnek tűnsz, mondd már meg, hogy csinálod. És én még így be is sétáltam ebbe a csapdába, és megpróbáltam megmondani, de hát aztán így rájöttem, hogy ez az egész nevetséges, mert nem tudom a választ. I'm 20 years old. I'm a student. I don't have a lot of life experience, and like I said, I'm powerless. Hát egy 20 éves vagyok, iskolába járok, nem mutathatok hatalmas élettapasztalatot, és hogy itt is tanulok. És hát a legfontosabb, hogy tehetetlen vagyok. My Aunt B said something to me once that she's not in program, but it was totally program. And that was on her gravestone. She wants it to say, "She fumbled in the dark the best she could."
A nagynéném egyszer azt mondta nekem, hogy nincsen a programban, de hogy egy ilyen programhoz méltó bölcsességet mondott, hogy azt szeretné, hogyha a sírjára az lenne ráírva, hogy a tőle tehető legjobban botratozott végig a sötétségben. And I love that because that's all any of us are doing. We are fumbling in the dark the best that we can, and we are taking direction the best that we can. És hát nekem azért tetszik, amit mondott, mert hogy szerintem pont ez történik velünk az életünkben, hogy így tapogatózunk a sötétbe, tőlünk tehető legügyesebben, és igyekszünk elfogadni az irányítást a felsőteremtől. I have a habit of going to my sponsor or my mother or my friends in and out of OA and saying, "Hey, I figured it out. I know what I'm doing wrong, and here's how I'm going to solve it." Van egy olyan szokásom, hogy hajlamos vagyok a szponzorom, vagy az anyám, vagy a barátaim nyakára járni azzal, hogy figyeljetek, rájöttem, hogy mit rontottam el, és most itt a megoldásom, hogy kell jól csinálni. And then I go back to them several days later and I say, "Crap, I didn't figure it out. I don't know what to do." És ezzel néhány nap múlva visszaoldalgok, és akkor így azt mondom, hogy hát basszus, nem jött be, ez mégse a tuti megoldás lett, nem tudom, hogy mit csinálj. There are only two things in my year and a half of program that I know for a fact I can do. And those are to stop fighting and follow my heart. Másfél éve vagyok a programban, és ez alatt két dolog derül ki teljesen világosan a számomra, hogy mi az, amit tehetek, és amit tényleg megtehetek. Az egyik, hogy felhagyok a küzdéssel, a másik pedig, hogy a szívemet követem. The big book talks about being a recovered person and having this intuition and how you won't always be able to follow it perfectly, but then over time you will get more and more in sync with it. And to me, that intuition is my higher power. A nagykönyvben az áll, hogy amikor felépülésbe kerülünk, vagy amikor átmegyünk ezen a spirituális ébredésen, akkor lesz egy intuíció, ami lehet, hogy először nem működik túl megbízhatóan, de idővel egyre inkább rá tudunk hangolódni erre az intuícióra, és megtanuljuk követni ezt. Számomra a felső verem ez az intuíció. A lot of people have their own idea of what God is, and I've resigned from the debate because I feel that if I could understand God, God would not be powerful enough to help me. Sokaknak vannak elképzeléseik arról, hogy micsoda is az Isten. Én egy ideje felhagytam azzal, hogy ezt vitassam. Mert úgy gondolom, hogy ha én meg tudnám érteni az Istent, akkor az Isten nem lenne elég hatalmas ahhoz, hogy segítsen nekem. And that makes step 3 really scary, to absolutely rely on something that you can't hear or touch. És szerintem ettől tud olyan félelmetes lenni a harmadik lépés, hogy hogy valami olyasmire, vagy valaki olyasmire kell rátámaszkodnunk, akit nem tudunk megérinteni, meg nem látjuk. And if you're not recovered yet, the only proof you have of that, well, you don't have any. You have the word of the people who have done it. And as a recovered person, I only know that's true because I've been trust falling for a year and a half. Ha még nem vagy felépülésben, akkor az egyetlen bizonyíték, hát ami nem is ilyen konkrét bizonyíték, arra, hogy ez lehetséges, ez azoknak a szava, akik ezt végig csinálták. És én most felépülésben élek, amihez az vezetett, hogy az elmúlt időszakban a bizalmamat a programba, vagy ebbe a felsőverőbe helyeztem. And that's my life. And sometimes it's really hard. Sometimes it's not so hard, but it is full of love. And I could not have imagined that I would be here. És hát az életem most ez, ami van, hogy nehéz, van, hogy könnyebb,
egy biztos, hogy tele van szeretettel, és az is biztos, hogy sose gondoltam volna, hogy ilyen lehet. Man, that's about all I have to share. That's my experience with the program, and I'm so grateful to be here. I love you all, and I'll pass with that. Tehát azt hiszem, hogy ezt tudom most veletek megosztani, és nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek, és szeretet van bennem irántatok. És én most akkor elköszönöm a szót. Thank you very much, Ian.